Hare Krishna. Thank you all for coming tonight. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, hogy eljött. So we'll talk a little bit about Rath Yatra. Csak beszéljünk egy kicsit a Rath Yatráról. And the most important part of Rath Yatra is Lord Jagannath. Rath Yatrának a legfontosabb része az Úr Jagannath. So this form of the Lord is very unusual. Az Úrnak ez a formája nagyon szokatlan, különleges. So some people they say, oh, this is idol worship. Vannak emberek, akik azt mondhatnák, hogy ez bálványimádás. But the difference between idol worship and deity worship is that the deity form of the Lord is authorized by the scriptures. De a bálványimádás és a múrtiimádat között az a különbség, hogy a múrtiimádatot a szentírások jóváhagyják. The Lord is unlimited. He can appear however he likes. Az Úr korlátlan, határtalan, bármilyen formában megjelenhet, amilyenben csak akar. We cannot limit him by our tiny minds. A parányi elménkkel nem tudjuk őt korlátokhoz kötni. Just like in the Bible, God appeared to Moses as a burning bush. Mint például a Bibliában, Mózesnek Isten egy égő csipkebokor alapján jelent meg. So God can appear however he likes. Ezért az Úr bármilyen formában megjelenhet, amilyenben csak akar. So within every item we can see around us, God is present. God is in the heart of every atom. Bármilyen tárgy, ami körbevesz bennünket, Isten jelen van benne, Isten minden atomban jelen van. So he is even within the atoms that make up this microphone. Még azokban az atomokban is benne van, amelyekből ez a mikrofon épül fel. But this microphone is not an authorized form of the Lord that we can worship. De ez a mikrofon az Úrnak nem egy hitelesített formája, amit imádhatnánk. If we worship the Lord in this form, it is unauthorized. It becomes idol worship. Mert hogyha az Urat ebben a formában imádnánk, ami nincs jóváhagyva, akkor az bálványimádássá válna. And we might get locked up in a mental hospital. És lehet, hogy egy elmegyógyintézetbe kötnénk. So, according to scriptures, the form of the Lord is described, various proportions of the Lord's face, his arms, the length, everything is described. So this makes a deity. This is the deity form of the Lord. It is a form in which we can worship the Lord, in which the Lord can receive our devotion. Szóval az Úrnak megvan a meghatározott formája, szentírások szerint megvannak a testének az arányai, a karja, a feje, a teste, és ez az a forma, amiben tudjuk imádni az Urat, és amiben az imádatunkat el tudjuk fogadni. So I'll just give a short story of how this form of Jagannath came about. Csak el szeretnék mesélni egy rövid történetet, hogy az Úrnak ez a formája, Jagannath forma, hogyan jelent meg. Many thousands of years ago, a great king wanted a form of Krishna in two-armed form, like us, like human form. Krishna appears like that. He wanted a deity of Krishna to worship. Sok-sok évvel ezelőtt egy nagy király szeretett volna egy Krishnát ábrázoló murtit, ami ugyanolyan, mint mi, hogy két karral jelent meg. Szóval szeretett volna egy ilyen murtit. So he got a great carver, great artist to carve these deities, to agree to carve them. És volt egy nagy szobrászművész, aki beleegyezett abba, hogy kifaragja ezeket a murtikat. Of Krishna and his brother Balaram and his sister Subhadra. Hogy kifaragja Krishnát, az ő fiú testvérét Balarámot és a hugukat, Subhadrát. And so this great artist, this great woodcarver, he agreed on special condition that he remained in a locked room while he carved the deities for 21 days. És ez a nagyon híres szobrászművész, fafaragó, beleegyezett a kifaragásba, de nagyon különleges körülményeket határozott meg, feltételeket, ami pedig az volt, hogy 21 napig egyedül bezárva egy szobában kell lenni. So the king, he agreed to this. A királyba beleegyezett. But after 14 days, he couldn't hear any more carving behind the closed door, behind the locked door. De 14 nap után nem hallotta a fafaragásnak a hangját az zárt ajtók mögött. So he became in great anxiety. Elkezdett nagyon aggódni. And he broke the door down. Feltörte a lakatot az ajtón. And the woodcarver, he had disappeared. És a fafaragó pedig eltűnt. And these half-carved forms of the Lord were left. És ott maradtak az Úrnak ezek a félig kifaragott formái. So the king thought, what have I done? I have made a great offense. I broke my word, my promise. And now the deities, they're not finished. Azt gondolta a király, hogy Úristen, mit csináltam? Egy óriási sértést követtem el,
megzavartam a fafaragót, és most az Úrnak a formái csak félig lettek készen. And so, at that time, a great sage, Narada Muni, he appeared. Abban az időben, akkor megjelent egy nagy bölcs, akit Narada Muninak hívtak. And he explained to the king that these forms, although they're only half formed, they're only half carved, they are still Krishna. És ez a személy, Narada Muni elmagyarázta a királynak, hogy az Úrnak ezek a formái, ha bár csak félig vannak kifaragva, mégis imádhatóak. And that you should paint them and dress them and install them and worship them as the Lord. És azt a tanácsot adta a királynak, hogy festesse ki őket, öltöztesse fel őket, és kezdje el őket imádni. So in this way, this form of the Lord is an authorized deity, according to the great sage, Narada Muni. Egy ilyen módon az Úrnak ez a formája hitelesített, és Narada Muni mondta mindezt. So there's the story of the very first Rath Yatra procession. Most pedig elmondom a legelső Rath Yatra felvonulásnak a történetét. In ancient India, whenever there is an eclipse of the sun, it is considered a time of great danger. Az ősi Indiában, amikor napfogyatkozás volt, ezt mindig egy olyan időszaknak tekintették, amikor nagy veszélyek leselkednek. Because all the planets are lined up. Mert minden bolygó föl van sorakozva. And sometimes there are earthquakes because of the gravitational pull. There is danger. És emiatt a bolygóállás vagy csillagállás miatt akkor vannak földrengések és különböző veszélyek leselkednek. So at that time people would go to a holy place, so that if anything happened to them, if they died, they would die in a holy place and they would go back to God. So people would go to a holy place in the time of an eclipse. És a napfogyatkozások alkalmával az emberek mindig ellátogattak egy szent helyre, egy zarándok helyre, hogyha bármi rossz történne velük, akkor egy szent helyen hagyhassák el a testüket. So there was one time there was an eclipse, and many people went to the holy place of Kurukshetra. És amikor egyszer történt egy ilyen nagy napfogyatkozás, akkor nagyon sok ember elzarándokolt a Kurukshetra néven ismert zarándokhelyre. Krishna, when he was a child, he had many friends in the little village of Vrindavan, the cowherd boys and the cowherd boys. Amikor Krishna gyerek volt, akkor egy Vrindavan nevű faluban nagyon sok tehénpásztor fiú barátja és lány barátja volt. So all these persons, the cowherd boys, the cowherd girls, and all their cows, they went to Kurukshetra and they set up a camp by the woods of Kurukshetra. Krishnának az összes barátja, a tehénpásztor lányok és a tehénpásztor fiúk, a tehenekkel, borjakkal együtt, akkor elmentek Kuruksetrára, és felállítottak egy ilyen tábort, ahol ott táboroztak. At this time, Krishna, he was king of Dwarka, many thousands of miles, 1,000 maybe miles away on the west coast of India. He was the king of Dwarka, and it was 100 years since he had seen the cowherd boys and cowherd girls of his youth. És abban az időben Krishna Dvárakának volt a hercege. Dváraka az Nyugat-Indiának a partjain egy város volt, és akkor már 100 év telt el, hogy látta a barátait és a barátnőt. And so he also went to Kurukshetra with his sister Subhadra and his brother Balaram. They went with all their entourage and servants and in a very majestic way. And they set up a large encampment on the other side of Kurukshetra. És abban az időben akkor Krishna is ellátogatott a Kuruksetra néven ismert zarándokhelyre, testvéreivel, Subhadrával és Balarámmal, és vitték magukkal az egész szolgaseregüket, az egész udvartartásukat, és ők is Kuruksetrának a másik oldalán felállítottak egy nagy sátortábort. When the cowherd boys and cowherd girls they heard that Krishna had arrived, they ran to the encampment of Krishna. Amikor a tehénpásztor fiúk és a tehénpásztor lányok meghallották, hogy Krishna megérkezett, akkor elkezdtek futni az ő táboruk felé. And they found Krishna, Balaram and Subhadra sitting on their chariots. És azt látták, hogy Krishna, Balaram és Subhadra a hintóikon ülnek. And they spontaneously grabbed the chariots and they dragged them across to where their camp was. És csak spontán módon akkor megragadták ezeket a hintókat, és magukkal vitték a saját táboruk felé. So this was the first Rath Yatra. Ez volt a legelső Rath Yatra. But there was very intense emotions involved. De mindez alatt az idő alatt nagyon intenzív érzelmek bontakoztak.
There is one emotion that when you meet someone that you love, that you haven't seen for many years, this is one emotion of meeting that person. Olyan érzelmek, ami akkor nyilvánulnak meg, amikor hosszú ideje nem találkozol valakivel, akit nagyon szeretsz, nagyon mélyen érzel iránta, és akkor vele találkozol. But Krishna, he was the king. He was the king of Dwarka. He was not the person they knew as a child. De Krishna akkor Dwarkának volt a királya, és nem az a személy, aki gyerekként ismertek. So they also experienced the emotion of separation, that they thought, we've come to see Krishna, we're seeing Krishna, but he's not the same Krishna that we knew. Therefore, ők is tapasztalták az elkülönülésnek az érzését, mert amikor találkoztak is Krishnával, mégis úgy érezték, hogy ez nem az a személy, akit gyerekként ismertek. So they were simultaneously experiencing the emotion of meeting and separation. Ezért egyszerre tapasztalták a találkozásnak és az elkülönülésnek az érzését. And this emotion of love is considered higher than either of them separately. És ez a fajta érzelem, ez magasabb rendűnek tekinthető, mint hogyha a kettőt külön-külön néznek. So this is what Rath Yatra is about. Rath Yatra igazából erről szól. It is about meeting God. Ez Istennel való találkozásról szól. After not seeing him for many years, or in our case, maybe many lifetimes. Miután nagyon sok éve, vagy a mi esetünkben sok élet óta nem találkoztunk vele. Krishna, when he is on the Rath Yatra chariot on Rath Yatra day, is very kind and very merciful. Amikor a Rath Yatra napján Krishna a Rath Yatra szekér tetején, akkor nagyon kegyes és nagyon záporozza a kegyét. One time, Srila Prabhupada was talking with an Indian man in Bombay, a life member. Egyszer Srila Prabhupada egy támogató taggal Bombayban beszélgetett. And they were talking about what happens at the time of death. És arról beszélgettek, hogy mi történik a halál pillanatában. And they were saying how at the time of death, one's whole life goes past like a movie. És arról beszéltek, hogy a halál pillanatában az embernek az egész élete, mint egy film lepörög a szemei előtt. And Srila Prabhupada said yes. And when the movie gets to the place where you see Lord Jagannath on the Rath Yatra car, és Prabhupada azt mondta, hogy igen, lepörög a film, és amikor a film elérkezik ahhoz a ponthoz, hogy látod az Úr Jagannathot a Rath Yatra szekerén ülni. At that point, the movie stops and you go home back to God. Azon a ponton megáll a film, és csak visszamész Istenhez. So we should go to as many Rath Yatra festivals as we can. De csak menjünk el minél több Rath Yatra fesztiválra, amennyire csak tudunk, akkor vegyünk részt. So this is the 20th year. I remember the first year we came in 1993. Ez most a 20. év, emlékszem, amikor 1993-ban először jöttünk. We were very fortunate to get here. Nagyon szerencsések voltunk, hogy ide érkeztünk. Because the Rath Yatra chariot is built to be as big as possible on the English roads. Mert a Rath Yatra szekeret olyan szélesre építettük, amennyire csak lehetséges az angol útviszonyok szerint. Which is 2.9 meters. Ami 2,9 métert jelent. But most of Europe, the width limit is 2.5. De Európa nagy részében a szélességi határkorlát az 2,5 méter. So we thought, oh, maybe we need some permission, but we don't know where to get the permission, we don't know anything. És azt gondoltuk, hogy hát akkor lehet, hogy szükségünk van valamilyen engedélyre, de fogalmunk sem volt, hogy milyen engedélyre, vagy hogy ezt hol szerezzük meg. So we arranged it that we arrived in Belgium at, after dark. Úgy szerveztük, hogy akkor Belgiumban kötöttünk ki a komppal sötétedés után. And we decided we would drive without stopping. És eldöntöttük, hogy megállás nélkül fogunk vezetni. Except for diesel fuel. Ugye kivéve a tankolást. And so we started driving, we got through Belgium, we got through Germany, we got halfway through Austria. És akkor átvezettünk Belgiumon, Németországon, és elérkeztünk Ausztriának a feléig. And the Austrian policeman stopped us. És egy osztrák autópályarendőr megállított minket. And he says, "You are too wide." Mondta, hogy túl szélesek vagytok. And we said, "No, it's 2.5 meter." És akkor mondtam neki, nem, 2,5 méter széles. So I was pacing back with the chariot. 1,
2.5. I was taking big steps. Csak így népegettem, leléptem neki ezt a távolságot, és akkor mondtam, hogy 1, 2, 3, így 2,5, és akkor egy nagy lépéseket tettem. He said, no, it's too wide. Mondta, hogy nem, ez akkor is túl széles. And then he said, where is your reflector? There is meant to be a triangle reflector. És kérdezte, hogy hol van a fény visszaverőtök, mert kell egy ilyen háromszögnek lenni a szekéren. We didn't have any reflector. Persze nem volt nekünk ilyen. But all over the chariot there are little mirrors, little square mirrors. De az egész szekér tele van ilyen kis tükröcskékkel. So we said, yeah, reflectors. Mondtuk, hogy hát tele vagyunk ilyen fényvisszaverőkkel. So this Austrian people, they think they are more German than Germans. Everything has to be perfect. Ugye az osztrákok néha úgy gondolják, hogy ők sokkal németebbek, mint a németek, hogy mindennek patentnak tökéletesnek kell lenni. So he's looking for his tape measure. We saw him. He went to the car. He opened his briefcase. He looked in the door pocket. He looked in the boot. We thought, what is going on? He's looking for his tape measure. És akkor visszament a kocsijára, és elkezdte keresni a mérőszalagját, így kiborította a táskáját, és benézett a csomagtartóba, a kesztyűtartóba, akkor gondoltuk, hogy úristen, mi lesz. But Jagannath had hidden it. De Jagannath eldugta. He couldn't find his tape measure. Nem találta meg a mérőszalagot. He said, where is your papers, your permission for driving big load? Kérdezte, hogy akkor hol van az engedélyetek, hogy ilyen túlméretes rakományt vigyetek. So we kept showing him different papers because we didn't have the paper. We didn't have the paper. We just showed him any old paper we had. Yeah, this permission, yes. És akkor különböző papírokat kezdtünk el neki mutogatni, mert ugye természetesen nem volt nálunk engedély, de akkor így voltak különböző papírjaink, amit elkezdtünk mutogatni. So somehow, at a certain point, he threw his arms in the air. A beszélgetés egyik pontján így föltette a kezeit a magasba a levegőbe. And he went, ah! És akkor így csinált. And he got in his car and he drove off. Beszállt a kocsijába és elhajtott. And we were thinking, well, has he gone? Is he coming back with some friends? What's happening? Gondoltuk, hogy most tényleg elment, vagy csak visszajön a barátaival, vagy mi fog történni? So we waited 10 minutes. Vártunk 10 percet. Nothing happened. Semmi sem történt. So we drove out of Austria without stopping. És kivezettünk Ausztriába megállás nélkül. And somehow we got here. És valahogyan ide jutottunk. And it was a very nice festival, apart from it rained the whole time. És különleges fesztivál volt, nem is beszélve arról, hogy végig esett az eső. It was hot, but it rained. It was nice. Meleg volt, de esett az eső, hogy így kellemes volt. It is said that when auspicious ceremonies are performed and the Lord is pleased, then He sends rains. Azt mondják, hogy amikor kedvező áldozatokat mutatnak be, és az Úr elégedetté válik, akkor küldi az esőt. Just 2 years ago in England, there was a drought. 2 évvel ezelőtt Angliában volt egy szárazság. One farmer friend I know, he was telling me that the crops were not growing. Volt egy barátom, egy mezőgazdász, és mondta nekem, hogy nem nőnek a gabonák. On Rath Yatra Day, it started raining. A Rath Yatra napján elkezdett esni az eső. And then after that, the weather was okay. És azután pedig normal rain. Normálisra változott az időjárás. So Jagannath, he is very kind. Jagannath nagyon kegyes. Other stories I can tell, maybe there's one in London, one story from London I can tell. Van még egy történet Londonból, amit el tudok nektek mesélni. It was in 1986. 1996-ban történt. Myself and my wife, we wanted to make a new canopy, a new cover for the car. A feleségem és a magam akkor szerettünk volna a Rath Yatra szekérnek egy ilyen ponyvát csinálni. And we wanted some cloth which was waterproof and very lightweight. És olyan anyagot szerettünk volna, ami vízálló és nagyon könnyű. And we decided to use nylon, called ripstop nylon. It's a special nylon they used to use for coats, sleeping bags, like that. És olyan fajta műanyag vagy nylon szövetet akartunk használni, ami szakadásmentes, amit így általában hálózsákokhoz vagy ilyen esőkabátokhoz szoktunk használni. Because it also shone in the sun like silk. It looked very silky. De őt is szerettünk volna, ami nagyon szépen néz ki napsütésben, hogy így csillog, mint a sejem. So we were wondering where to buy this nylon cloth. És gondolkoztunk azon, hogy hol tudunk ilyen anyaghoz jutni. And we were walking through one part of London called Covent Garden, which is a tourist area, lots of small tourist shops. És Londonnak egy olyan részén sétáltunk keresztül, amit Covent Gardennek hívnak, ahol nagyon sok ilyen kisebb bolt van, ez egy turista terület.
And there was one shop called the kite shop. És volt egy bolt, ahol ilyen papírsárkány, vagy ilyen sárkányokat árultak, ilyen eregető sárkányok. And they were selling small pieces of this nylon to make kites with. És ebből az anyagból ilyen kis darabokat árultak, amiből lehet ilyen sárkányt. And we said to the man, so we said to the man, we need some of this, but we need a big roll of yellow and a big roll of red. But we need 5 feet roll, so we only have one joint in the middle. És mondtuk a férfinak, hogy jó, akkor nekünk piros és sárga anyagból kellene, de ilyen széles, 5 láb széles tekercs kellene, mert hogy azt szeretnénk, hogy csak egy érintkezési pont legyen a vászonnak a tetején, szóval egy helyen kell csak összevarni. And he explained that it never comes in that size, it comes in 4 foot roll. És mondta, hogy ilyen nagy méretben sosem jön, sosem találkozott még velem, mint csak ilyen 4 láb szélesben jön. But they only get scraps because it is reject from the parachute industry. Reject cloth from parachute and hot air balloon. If there are mistakes in the cloth for health and safety, it has to be rejected. So they only get small pieces, different colors. És mondta, hogy nem is kapnak igazából tekercseket, csak ilyen kisebb darabokat, mert ezek ilyen visszamaradt anyagok, amit az ejtőernyő és a hőlégballon társaságok anyaghiba miatt, akkor biztonsági okokból csak így eladnak. And he has a contract, and they just send him whatever is reject. They send to him. He can't order it. They just send him whatever is reject. És olyan szerződésük van, hogy ő nem tudja ezt az anyagot rendelni, ezt csak kapják a cégektől, ami megmarad nekik, ami felesleges, ami használhatatlan. And he said, you just have to come in and check every now and then. Come in and check. És mondták, hogy akkor csak ugorjatok be, bármikor, amikor erre jártok, és akkor nézzétek meg, hát ha van nekünk ilyen. So the next week, we came into the shop to see. We were walking that way. We thought maybe he has something. We have a look. És rákövetkező héten akkor arra sétáltunk, és bementünk ebbe a boltba gondolva, hogy hát ha van neki valami. And when he saw us, his eyes nearly popped out of his head. Amikor látott minket, akkor így a szemei kiugrottak a gödrükből. He came running to us and said, a big roll of red came and a big roll of yellow, and it's 5 foot roll. I've never seen before. He couldn't believe what had happened. Szaladba jött hozzánk, és újságolta, hogy jött egy nagy sárga tekercs és egy nagy piros tekercs, ami 5 láb széles, és hogy még soha életében nem találkozott ilyen tekercsekkel az előtt. So we said, oh, thank you, and we bought it. Mondtuk, hogy ó, nagyon szépen köszönjük, és akkor elvittük a tekercseket. So then a week later, I was walking that way. És egy héttel később megint arra sétáltam. And this shop was closed. It was finished. És ez a bolt az megszűnt, nem létezett, nem volt ott. So I don't know. Nem tudom, hogy honnan jött. So this is Lord Jagannath. He is very kind. Ilyen az Lord Jagannath, nagyon kedves.